Hugi, ne kapcsold le a villanyt. Csabika, mondja mamának valamit. Na. Halló, Csabika. Szia, Csabi. Szia, Csabika. Csabi. Nézi, Halló, itt a Dédi mama. nézi a telefont. Ott a Dédi a telefonban. Nem köszönsz neki? Mit? Azt nem. Itt van a telefonban a Dédi. Itt van, nézd. Nem ott van. Na, erre kezdve megmutatom a Hugit is. Itt vagyok a telefonban. Szia, most mondta. Mondd még egyszer, kisfiam. Szia. Mondjad. Szia. Na, Hugi, ne szórakozzál. Várjál. Itt a mama, köszönsz neki? Na? Hugi, ne kapcsold! Hugi, ide. Tudja, hogy videózom, és le akarta kapcsolni a villanyt. De közben chipszeznek. Hihetetlenek. Aranyosak. Ja. Na várjál, magamra fordítom a kamerát. Rájuk vigyázz a családodra. Persze, csak remélem, veszi még? Jó van, akkor veszi még, nézd. Na várjál. Ja, veszi, jó van. Csak én magamra fordítottam a kamerát, hogy láss engem is. Aztán mindjárt föltöltöm. Szia. Szia! Nagyi mondta. Szia. Szia. Itt a Dédi. Hugi! Elég volt. Kapcsolgatja a villanyt. Hugi! Na jó.